Szevasztok, én Rövődök, és ebben a videóban hogyan gyorsítjuk fel a gépünken a harmadik részében vagyunk. Először is írjuk be a Google-ben, és nem kell beírnotok, mert a leírásban úgyis leteszem a linket. Van ez a C-Cleaner alkalmazás, majd ezt telepítitek, minden már letöltöttem, nem fogom telepíteni, mert nekem már fel van. Ezek végigmentek telepítési lépéseken jó. Utána szépen megfogjátok, és itt van ugye a rakam, ráfogjátok, mi várjátok, hogy beadja szépen. Jó, beadtam. Itt ezt megcsináltuk, és azért itt van egy ilyen az ikonja, és a clean, itt a clean-nek az ikonja, rákattintatok, automatikusan itt van, és itt vagy analíz. Nemrég csináltam meg, úgyhogy nekem lehet, hogy nem fog kapni semmit, de nektek 100%-osan biztos, hogy ebbe mindent. És itt írja, zárom be a Chrome-ot, hát ezt ide yes, és akkor bezárom minden programot betűnni. És ez az internetes. Jó, kész. És ennyi. Talált, itt van a run, clear. Oké. Megvárjuk, kész. 5 perc az összes. Megvárjuk, kész ez. Kész is van. És ennyi volt. Itt rámegyünk, itt is van még egy ikon alatt, hogy regisztri, rákattintatok, itt mindenki van pipálva, itt nem kell csinálni semmit, csak ide scan for issues, rákattintatok, megvárjátok, mint kész lesz. Ugyanállám nem talált semmit, mert mondtam ez a videó elején, hogy már én ezt megcsináltam, és amikor megnyitottam, de nektek talál, biztos, hogy talál, de rámentek, hogy fix collected issues, és itt kiadja, hogy igen, nem, vagy mégsem, rámentek a nemre, és utána lesz kiad egy ikot, és utána rámentek, hogy igen. Na itt ennyi, kixelitek, kész, utána rámentek a start menüre, ide vezérlők, hogy ugye nekem Windows 7-en van, 32-es, ide igen rámentek, megkeresitek a rendszer, jó, speciális rendszerbeállítások, igen, itt vagy teljesítmény, képi hatások, ilyenek jó van, ide rámentek a beállítások, ezt kiegyenek. Jó, itt ha játszatok, akkor ide megfogjátok itt a legjobb teljesítmény, és ennyi. Kékszedbe. Jó. Hát ennyi lett volna a videó. Remélem, hogy tetszett nektek. Ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Szevasztok!